Sziasztok! Köszöntök mindenkit a következő videómban. Az előző videóra, itt a jelen videónak a bal alsó sarkában lévő képre klikkelve megnézhetitek, hogy hogyan hoztam létre az első WPF, azaz Windows Presentation Foundation alkalmazásomat a Microsoft Visual Studio 2017 segítségével. Az előző videónak a nyelvezete az angol volt, innentől kezdve az oktató videóimat magyar nyelven fogom elkészíteni, és megpróbálom majd angol feladatokkal ellátni a nemzetközi közösség részére. Szóval akit érdekel, hogy az első alkalmazás hogyan jött létre, az legyen olyan kedves és klikkeljen a bal alsó sarokban lévő képre. Én már megnyitottam ebben a videóban a Microsoft Visual Studio-t. Amit most tenni fogok az, hogy a Solution Explorer-ben a Main Window XAML fájlra jobb klikkel rákattintok, és megnyitom ezt a felhasználói felületet a Visual Studio Designerében. Azoknak, akik még nem foglalkoztak sohasem Windows programozással, egy kis kitérőt teszünk, megnézzük, hogy a Microsoft Windowsban hogyan épül fel egy ablak. A Microsoftnak az oldaláról kerestem egy képet, ami áttekinti a Windows Presentation Foundation Windows-nak a felépítését grafikai szempontból. Ez végül is bármilyen más rendszerben, például a Windows Forms-ban létrehozott ablakokra is vonatkozik. Az ablakoknak van egy ikonja, van egy címkéje, van egy rendszermenüje, egy minimalizáló, maximalizáló és egy bezáró ablaka, van egy átméretező kis füle, van egy kerete, és ami számunkra a továbbmenete szempontjából lényeges, és amiről beszélni fogunk, az pedig a kliens területe. Tehát a kliens terület gyakorlatilag a kerettel körbe zárt rész lesz. Kicsit akkor térjünk ki a WPF alkalmazásokban az ablakoknak a kliens területére. Szóval a designerben ez akkor úgy néz ki számunkra, hogy ez a fehér rész, amifölé most az egér kurzort vittem, és egy kék kerettel ábrázolódik, ez lesz a kliens területe ennek a main window-nak. Hogyha az XAML kódra megyünk, akkor látunk egy olyan kódrészletet, amit a Visual Studio-nak a varázslója az automatikusan létrehozott, mégpedig az, hogy ebben a kliens területben automatikusan berakott nekünk egy úgynevezett grid controlt. Most én ezt a grid controlt ki fogom innen törölni, és egy picit el fogunk játszadozni ezzel a designerrel, mégpedig azért, hogy egy kicsit összehasonlítsam az XAML rendszert a Windows Forms rendszerrel. Megnyitom a toolboxot, ami tartalmazza ugye azokat a user interface elemeket, amiket hozzá lehet adni az ablakokhoz. És azt fogom tenni, az lenne most a képzeletbeli célom, hogy én erre a kliens területre rá fogok tenni egy labelt, valamint rá fogok tenni egy combo box controlt. Tegyük is ezt megfogom ezt a label controlt, és drag and drop operációval rá fogom ide húzni. Ugye láthatjuk ezt itt az XML kódban, hogy a szoftver betett nekünk ide egy label controlt, egy alapértelmezett értékekkel. Most akkor én azt szeretném csinálni, hogy ez a label control mellé én oda fogok rakni egy combo box controlt is. Ám azt látjuk, hogy a WPF ezt valami folytán nem engedi. És itt szerintem kísérletezhetünk más kontrollokkal is.
a többségét nem fogja engedélyezni nekünk. Mi lehet itt a probléma? Azok számára, akik a Windows Forms Designerhez szoktak. Az lehet itt a probléma, hogy az XAML az egy konténerre egy kontrollt engedélyez kirakni, és pont ez volt az ok, amiért ide a Visual Studio-nak a varázslója egy grid controlt rakott, ugyanis a grid control az gyakorlatilag egy konténer control, ebben a kontrollban ilyen táblázatszerűen különböző mennyiségű oszlopokat és sorokat lehet megadni. A Windows Forms esetében is szabály volt, hogy a grid control esetében egy cellában csak egy kontroll szerepelhetett. Valószínűleg itt is ezzel fogunk majd találkozni. Úgyhogy ez volt az ok, hogy nekünk itt volt ez a grid control, úgyhogy én ezt vissza fogom ide helyezni. Bocsánat, kicsit. Ez egy dupla klikre sikeredett. Szóval ezt ide vissza fogom helyezni. Rendben van. Itt is van ez a grid controlunk. Nos, hát meg is érkezett ide a grid controlunk egy alapértelmezett pozícióval és mérettel, azonban én ezzel nem elégszem meg. Én azt szeretném, hogy ez a grid control, ugye van rá lehetőségünk arra, hogy ezt az ablakot mi itt különböző vertikálisan vagy horizontálisan átméretezzük. Ezért én azt szeretném, hogy ez a grid control, ez kitöltse ennek az ablaknak a kliens területét. Sajnos nem látható ez a grid control így, úgyhogy azt fogjuk tenni, hogy bemegyünk a property-kbe, tehát ennek a kontrollnak a tulajdonságaiba, és át fogjuk állítani ennek a kontrollnak a színét. A kategória nézetről én átváltom ezt a nézetet a név szerinti felsorolásba. Én jobban szeretem, és nekem számomra jobban átlátható, hogyha név szerint vannak berendezve, és ennek a grid controlnak a hátterét fogjuk beállítani egy másik színre, mégpedig egy solid color brushra, mondjuk legyen egy ilyen szép kék színünk. Így. Jó, ezt becsukjuk. Szóval most már látjuk azt, hogy ez a kontrollunk, ez hol helyezkedik el, még akkor is, hogyha a főablakra fogunk klikkelni. Szóval még egyszer, hogyha most ezt átméretezzük ezt az ablakot, akkor azt láthatjuk, hogy ez a grid controlnak a kliens területhez viszonyított pozíciója és a mérete nem fog változni, és ez nekünk nem jó. Én azt szeretném, hogy ez kitöltse ezt a teret. Ezért azt fogom csinálni, hogy amikor a grid controlt létrehozzuk, akkor különböző property-ket, tulajdonságokat ad nekünk ide hozzá az XAML formájában. Ilyen például, mint a vízszintes elrendezés, a horizontal alignment, a vertikális elrendezés, a magassága és a szélessége ennek az ablaknak. Most én azt fogom csinálni, hogy a margóját azt itt az XAML kódban fogom változtatni, és ez egy nagyon nagyszerű most teszek egy összehasonlítást a Windows Forms-szal. Ugye a Windows Forms-ban az volt, hogy ilyen jellegű változtatásokat a felhasználó felten design módban azt csak ebben a Properties ablakban tudott a programozó megtenni. A háttérben a Visual Studio egy úgynevezett Designer CS fájlt generált nekünk,
amit kényekedve szerint módosított. Itt nekünk problémánk volt, mármint a programozó csapatnak, akivel én dolgozom, hogy ezt teljesen átláthatatlanul rendezgette át a különböző stúdió verziók között, vagy akár még ugyanolyan stúdió verzióval is, nem tudjuk az okát, hogy miért. Itt én azt látom, hogy közvetlenül változtathatjuk a mögötte lévő leírókódot, ezt az XML fájlt, és rögtön látjuk, hogy vizuálisan gyakorlatilag mit írunk a kódba. Én azt gondolom, hogy összehasonlítva az XAML-t ezzel az előző technológiával, a Windows Forms-szal, ez egy nagy előnye egyelőre. Hát majd meglátjuk hosszú távon, hogy érdemes lesz-e a Windows Forms rendszerről áttérni. Ugyanis az én esetemben egy nagy méretű kódról beszélünk, nagyon sok felhasználói felületről, nem tehetjük meg, hogy egyszerűen mindent lecserélünk, mert azt a piac azt nem fizetné meg, gyakorlatilag új funkció nem kerülne a szoftverbe, és hát a felhasználók nem azért fizetnek, hogy most Windows Forms helyett WPF-es user interface legyen, nekik ez nem mond semmit, őket az érdekli, hogy a szoftver mit tud, és azt jól csinálja-e ügyfél szempontjából, vagy nem. Ennyi kitérő után akkor menjünk tovább itt az XML kódnak a módosításával. Én azt fogom csinálni, hogy ezt a horizontal alignmentet én át fogom állítani, még pedig azt mondom, hogy legyen stretch, azaz töltse ki a rendelkezésre álló keret, ez a control. Ez nagyon jó, mert ez segít nekünk. Jó. Azt látjuk, hogy beállítottuk ezt a horizontal és a vertical alignment a stretchre, azonban még sincsen stretch. Mi az oka ennek? Ennek az az oka, hogy ezt a height és a width attribútumot, ezt nekünk innen ki kell vennünk. És ebben az esetben viszont megkapjuk, amit én szerettem volna ebben a videóban elérni. Azaz, hogy van egy windownk, egy ablakunk, amit hogyha átméretezünk, ezt még szokni kell. Ha beleklikkelek, akkor mindenfajta szép dolgot csinál ez. De nem akarok egyelőre felosztását ennek a gridnek. Szóval van egy ablakunk, amit most akkor fordítani fogunk. Jó, lefordult. Majd debuggolással elindítjuk ezt az alkalmazásunkat. És akkor itt vagyunk, fut a programunk, van egy ablakunk, amit hogyha átméretezünk, akkor a benne lévő világos kék színű grid controlunk, az továbbra is az átméretezett ablakban is ki fogja tölteni a kliens területet. Ezzel el is érkeztünk ennek az oktató videónak a végére. Folytatása következik az XAML-nek, valamint a WPF alkalmazásnak a feltérképezésének, tanulásának a következő videóban. Köszönöm a figyelmet!